igazságban, hiszek Magyarország felkebolásában. Ez az én vallásom, ez az én életem, ezért a keresztet vállaimra veszem, ezért magamat is elfeszítettem. Szeretném hasonni kétkedő fülébe, szeretném égetni reszketünk melkébe. Nem vetünk el élni véres magyar égre. Hogy ez a hit a fegyver, hatalom és élet, ezzel porba zúzod minden ellenséged, ezzel megválthatod minden szenvedésed. E jelszót, ha írod lobogót sejmére, ezt, ha belevésed kardot pengéjébe, halottak országát feltámasztod véle. Harcos, ki ezt hiszed, csatádat megnyerted, munkás, ki ezt vallod, boldog jövőd veted, asszony, ki tanítod, áldott lesz a neved. Férfi, ki ennek élsz, dicsőséget vettél, polgár, ki ezzel kélsz, új hazát szereztél, magyar, e szent hittel mindent visszanyertél. Mert a hit az erő, mert aki hisz, győzött, mert az minden halál és kárhozat fölött az élet urával szövetséget kötött. Annak nincs többé rém, mitől megijedjen. Annak vas a szíve minden vésszel szemben, minden pokol ellen, mert véle az Isten. Annak lába nyomán zöldül a temető, virágvízbe borul az eltiport mező, édes madárdaltól hangos lesz az erdő. Napsugártól fényes lesz a házatája, mézes a kenyere, boldogság tanyája, minden nemzetségén az Isten áldása. Magyar, te most árva, elhagyott veszendő, minden nemzetek köz lenn a földön fekvő, magyar, legyen hited, s tiéd a jövendő. Magyar, legyen hited, és lészen országod, minden nemzetek közt az első, az áldott, Isten, amit néked címeredbe vágott. Szíved is dobogja, szavad is hirdesse, ajkad ezt rebegje, reggel, télben, estve, véreddé, hogy váljon az ige, az eszme, hiszek egy Istenben, hiszek egy hazában, hiszek egy isteni örök igazságban, hiszek Magyarország feltámadásában. Merre jár, az útmenti fenyőket megsimogatom, nehéz könycse görnül végig arcomon. Könyve burkolózott a felvidéki táj, sárga lapra forgó sonka szára áll. Ellátták kövétől virágát, termését, sorsában hordozza a magyar szenvedését. Nézem a felleket, nézem azt a helyet, amit Trianonból senki nem nézhetett. Megkértem a napot, megkértem én tőle, mi volt szegény népen, mi rettenetes bűne. Mi volt szegény népen, mi rettenetes bűne.